Everybody needs to feel love. Everybody on a roller coaster. I feel fire coming over me. Needs to feel love. Na milyen volt, Ricsi? Hát egy kicsit félelmetes, de nem lehetett önni.
akartad a végén? Nem. Jó, érzem én. Úgy hangos egy furkó vagy te amúgy, agyafurk mégis rokon szemben. Kezdődik.